Most kéne dobold meg. Dobold. Várjál. A fasz, ami nem... Szeretlek, Oliver! Böcs! Előre túljátok a fasz! Menj már a picsába! Túljátok meg előre! De... Röhög rajtam a baromban. Előre hátra! Forró motorháztetőben. Előre hátra! Úgy nézek, mint valami hülye. Menjünk innen! Innen sose jövünk ki! Bazd meg! Oliver, kanyet! Basztunk! Így szoktak kezdeni a horrorfilmek. Nézzenek itt oldalt! Mi? Beakadt a fa, fönnakadt. De ha előre mész, Fasztokat fönt. nem tudsz előre menni? Nem tudok, lehet, hogy egy kicsit. Tudod, mi kéne két kötél és húzni? Nincs kötél? Akkor Na, gondolkodom. Picsába bazd! kössük át a pulcsimmal. Aztán ketten meghúzzuk. Látod, Oliver, elharkodtad baszod. Mondtuk, hogy neki kell menni izomból. Gyertek, emeljük ide fel a kocsit. De könnyen, megyünk. Gyertek ide hátra. Bazd, most nincsenek a lökhárítő, amivel lehetne emelni. Akkor mit fogsz neki fogod? Fúj, bazd meg. És itt fogom a két izét. Hát próbáljuk meg. Könnyű. Elvileg a hátulja. Elvileg. De jó, két kézzel fog meg. Azt próbáljuk meg kiemelni. Szerinted itt hogy tarts, hogy idén meg? Na. Mehet? Egy. Erre, jobb. Jó van. Egy. Kettő, három. Jaj, bazd meg. Ez nem igazán akar arrébb menni. De arrébb raktátok Kéne, egy hogy picit. ketten emelni, meg egy. Picit arrébb Szerintem azon az raktátok. oldalon izé. Azt kéne fölemelni oda. És alá tenni a izét, geci. A fát. Az a elpörög a faszomba. Lófasz, az előbb is megfogta, akkor fröcskölté össze, bazd meg. Csak egy fát tettem alá, nem ötöt. Nézzél rám, bazd meg. Bazd meg, fáj hasam, mint a geci. Ne nyomojogjál, mert eláslak. Na, én meg belelép, te is belelépti azt. Megint. Mi lesz? Most mi lesz? Most Szartaposó. mi lesz? Most mi lesz? Nem tudom, így kezdődnek a horrorfilmek, mondom. Bazd meg, megint vérzik rendesen. Belragadunk az Tele van erdőbe. mocsokkal. Figyelj, fölemeljük, te meg rakd rá az egyik fát. Ha meg tudjuk, hogy emelni. Ne próbálom megemelni. Várjál, geci, megnyitom. Bazd meg, nem fog menni. Megemeljelek téged? Miért? Az előbb olyan magasra emeltétek, hogy alá, Két fá, egy erős fa kell, és az meg tudjuk alárakni. alá lehet rakni, annyira megemeltétek. Nem az, hanem kéne egy másik fa. Olyan? Több zsebkendőd nincs, mi? Nem tudom. Bazd meg. Bazd meg, ott hagytam a kocsiba. Kéne még egy fa, bazd meg. Nézz körbe. Csak kamerázzál, geci. Itt van. Na, most legalább dolgoztat te is. Akkor most megint ott Oliver a szélén, én Itt meg fog is. meg. Álló fasz. Próbáljuk Ott is meg hogy tudjuk alá tudjuk rakni a Ha fát. ketten emeljük a két szét, akkor ugyanúgy meg tudjuk emelni, mint hogyha itt emelnénk. Akkor ezzel emeljük, ezzel próbáljuk meg. Oliver. Nem De érted? ezt a felét nehéz ide fölrakni, a magasan van, Elég, látod? hogyha megemeld, ez a gyökér úgyis alá tudja dobni. Még egy ketten megemeljük az egész hátat Igen. is. Az előbb is alá tudtam volna rakni. Egy, kettő, három, Ja, várjál. egy. Geci, Nem megy olyan, ki a bazd meg. Nem ment annyira, mint Nem. Sokkal jobban megemeltétek. ezt a felét